Nyíradony. Nyíradony Debrecentől 26 kilométerre, 9659 hektáron terül el. Lakosainak száma körülbelül 8000 fő. A település legkorábbi birtokosa a Gut-Keled nemzetség volt. Adony és a szomszédos Gut nevű település az írott források tanúsága szerint már a 11. században lakott volt. Nyíradony Szabolcs vármegye Ligetaljai járásához tartozott közigazgatásilag egészen 1950-ig, amikor is e járást felszámolták, és a települést Hajdú-Bihar megyéhez csatolták. Ma Nyíradony város közigazgatása alá tartozik Aradvány puszta, Szakólykert és Tamási puszta. A városnak 2 általános iskolája, egy gimnáziuma, valamint 2 óvodája és egy bölcsödéje van. Egy felújított egészségügyi központ is működik. A gyönyörű környezetben található Harangi Imre rendezvénycsarnokban az uszoda, a kondicionálóterem és a szauna is az itt lakók rendelkezésére áll. A római katolikus, a református és a görög katolikus egyháznak is található temploma a településen. A Székelyhíd, Kiskereki, Újfehértó és Nyíradony által alkotott 4-es fogat most arra vállalkozik, hogy közelebb hozza a települések lakóit a gazdasági, társadalmi és kulturális területeken is, és megpróbáljuk egymás értékeit bemutatni a társaknak, és megpróbáljuk a nálunk jó gyakorlatokat átültetni a többi településre is. Én sok lehetőséget látok benne. Tehát egyrészt maga a projektnek a kialakítása és az a tengely, hogy gyakorlatilag nem csak határon átnyúlik, hanem megyéken is átnyúlik. Tehát azzal, hogy Szabolcs-Szatmárból indul és Hajdú megyét érint, és a román oldalon is vannak partnereink, ez azért én úgy gondolom, hogy egy újfajta lehetőséget nyújthat ebből a szempontból. Újfehértó azt vállalta az együttműködés keretein belül, hogy a közigazgatási rendszerét bemutatja a másik 3 településnek, és a jó modellt megpróbáljuk mi is átvenni. Ezzel kapcsolatban lesznek elemzések és vizsgálatok, amelyek során megnézzük, hogy milyen módon lehet például Kiskerekibe vagy Székelyhídra adaptálni azokat a megoldásokat, amelyeket mi az igazgatás területén alkalmazunk. Én bátran, a programtól függetlenül bátran merem ajánlani itt a programban résztvevő településeknek, hogy nézzük meg, hogy az elmúlt időszakban milyen változtatásokat kellett, hogy meghozzon a település annak érdekében, hogy talpon tudjon maradni. Ez az intézményi átszervezésektől, a struktúrák kialakításán keresztül sok mindent akar. Mindenféleképpen tanulságosak lehetnek a többi település számára is. És nyilván én abban bízom, hogy azért a kinti partnerek is tudnak olyan dolgokat felvetni, ami viszont számunkra lehet megszívlelendő vagy követhető. Szeretnénk egy komoly gazdasági programot elkészíteni, és ebben állapodtunk meg, amely mondhatjuk úgy, hogy részében tükörprogramokként is működnek, tehát amelyik program Székelyhídon készül, az készülni fog Nyíradonyba is, vagy amelyik Újfehértón készül, az készülni fog Kiskerekibe is, és ezek a programok általában a gazdaságfejlesztést, vagy a turisztikai idegenforgalmi fejlesztéseket célozzák meg. Nálunk mindkettőre szükség van. Vannak gazdasági és turisztikai értékeink mindkét oldalon, és azt gondoljuk, hogy ha ezeket összekötjük, összefűzzük, programba foglaljuk és közösen pályázunk további forrásokra, akkor nagyobb sikert érhetünk el. Amikor kitaláltuk, a cél az volt, hogy az eléggé infunkcionálisan működő önkormányzatot mindenképpen tudjuk optimalizálni, mivel soha nem volt egy optimalizálási tanulmány elkészítve az önkormányzat működését illetően, ezért úgy gondoljuk, hogy több 10%-ot lehetne megspórolni azokból a költségtételekből, amelyeket havonta vagy évente kiad az önkormányzat, amely egyértelműen más költségtételek kifizetésére, akár beruházásokra fordítható. Igen, ez egy mondhatni, hogy újdonság itt a mi vidékünkön, vagy egyáltalán Romániában, hiszen itt azért eddig nem nagyon tudtuk azt elképzelni, akár még én sem, mint polgármester, hogy jön majd valaki vagy valakik, felmérik a tevékenységünket, és akkor letesznek az asztalunkra egy olyan dokumentációt, amelyek a tartalmát, ha betartjuk gyakorlatban is, akkor javulni fog a munkánk minősége, vagy akár gazdaságosabban tudunk dolgozni.
Ez nálunk nem volt divat. Tehát erre ugye azt mondták a régiek, hogy hát ezek csak ilyen beszédek, tehát elmélet, hogy a gyakorlat úgysem az. Én nem így gondolom, ezért is örültem, amikor megkértek, hogy vegyek részt ebben a projektben. Szívesen tettük, egyrészt nem kerül nekünk túl sokba, tehát az önrészt azt, ugye uniós támogatás, az önrészt azt ki tudjuk fizetni, másrészt pedig én nagyon kíváncsi vagyok és bízok abban, hogy tényleg ez a tanulmány lekerül az asztalunkra és be fogjuk tartani a benne javasoltakat, akkor javulni fog a munkánk minősége, és akár gazdaságosabban is fogunk tudni dolgozni, mert azért az ránk fér mind a kettő. Minőségjavulás is, és a gazdaságosság is, hiszen minden pénzt meg kell spórolni. A határ közelessége egyaránt jelent előnyöket és hátrányokat. Előnyöket, hogy a lakosság megválaszthatja, hogy melyik országban, ugye Magyarországon, így Debrecenben vagy Romániában, Nagyváradon éli ki vagy kulturális, vagy gazdasági igényeit, viszont hátrány is turisztikai szempontból például, hogy nagyon sokan az Érmelléken itt Székelyhon sem állnak meg, hisz hogyha valaki Romániába készül Magyarországról, akkor Kolozsvárig vagy Erdélyig meg nem állnak. Elindult egy igen egész komoly lobby, hogy az Érmelléket, mint néprajzi tájegységet és mint külön kulturális egységet próbáljuk meg felvirágoztatni, úgy, mint ahogy volt az. Az az érdeklődés, amit mondjuk a különböző civil szervezetek is tanúsítanak ezzel kapcsolatban, hiszen volt a nyitó rendezvényünk Székelyhídon, oda mi egy autóbusszal mentünk ki, és gyakorlatilag az újfiatai civil szervezetek döntő többségét megszólítottam, intézményvezetőkkel, egyházak képviselőjével voltunk kint. És rendkívül tanulságos volt a számukra is, illetve talán ők hamarabb meglátták benne azt a lehetőséget, ami hosszabb távon kialakulhat ennek a programnak a kapcsán. Én egyébként abba bízok, hogy nyilván a program hozadéka lesz az, hogy további hivatalos együttműködések is kialakulhatnak, de én legalább ilyen fontosnak tartom, hogy a civilek a határon innen, illetve határon túli civil szervezeteknek lesznek olyan kapcsolatai, amik aztán önjáróvá válnak, fogunk róla tudni, ha meghívnak, el fogunk menni a rendezvényeikre, de biztos vagyok benne, hogy ezek nagyon élő és nagyon intenzív kapcsolatok lesznek. A másik kérdés, ami a program kapcsán felmerül, ez az esetleges közszolgáltatások, településüzemeltetési kérdések közös működtetése, ha úgy tetszik. Ebben szintén látok elég komoly lehetőségeket. Nyilván majd itt a előkészítés kapcsán, illetve a különböző tanulmányok elkészítése fog konkrét lehetőségekre rámutatni, hogy esetleg a településüzemeltetés, városüzemeltetés kapcsán melyek lehetnek azok a feladatok, amelyeket közösen meg tudunk oldani. Oda megyünk és látjuk, hogy például Nyíradonynak, vagy Székelyhídnak, vagy akármelyikünknek van egy jó ötlete, amely a másiknak addig még nem volt, akkor azt megláttuk, akkor megkérdezzük, hogy figyelj csak, de ti hogy csináltátok? Elmondják nekünk is, próbáljuk ugyanazt csinálni, mert hogy jó. Hiszen azt látjuk, hogy jó, mert az, hogy elmondja valaki, vagy elhisszük, vagy nem. De ha látja az ember, hogy igen, ez itt jól működik valami, megpróbáljuk mi is. Miért nem működne? Hiszen jó, mások a törvények a két országban, de azért sok hasonlóság van, sok mindent meg lehet oldani ott is és itt is. Többek között az is egy fontos eleme ennek a pályázatnak, hogy ennek keretében próbálunk létrehozni, és remélem sikerülni is fog, egy európai új típusú területi csoportosulást. Ez egy új társulási forma, amely mondhatjuk, hogy jogi formát ad annak az együttműködési keretnek, amely korábban is és most is megvan az a települések és országok között, de igazság szerint egy új lehetőséget teremt arra, hogy az uniós forrásokat, amelyek a határmenti települések együttműködésére vannak kialakítva, azokat hatékonyan lehívhassuk. Ebben az európai társulási formában egyébként sokkal kedvezőbb minden egyes pályázatnak az elbírálása. Pluszpontokat jelent, hogyha mi társulás keretében pályázunk. Mi azt szeretnénk, hogyha az európai társulási keret megalkotása során be tudnánk vonni még településeket Romániából is és Magyarországról is. Szeretnénk, hogyha maga az ETT, amely az új társulásnak a rövidebb elnevezése, Európai Területi Társulás, pontosabban fogalmazva, ez
befogna egy olyan területi kört, amely már valóban egy gazdasági térségként külön kezelhető. Tehát azt gondoljuk, hogy ez a gazdasági térségként is működő, funkcionáló területi csoportosulás, ez alkalmas arra, hogy gazdasági fejlesztéseket hajtson végre, közös programokat dolgozzon ki és hajtson végre, és még mellé akár a közigazgatás területén is vizsgálja meg, hogy milyen az együttműködés konkrét lehetősége. Tehát mi azon dolgozunk, hogy azt a lehetőséget, ami megvan egyébként az Európai Uniós rendszerben, hogy az ilyen típusú társulások akár önállóan is forrásokat tudjanak koncentrálni és pályázatokat kiírni, hogy ez a jogosítvány nekünk megérkezzen és lehetőségé váljon. Tehát mi szeretnénk önállóan gondoskodni arról, hogy az általunk gazdasági, idegenforgalmi, vagy a társadalom erősítését szolgáló projekteknek a forrásai nálunk legyenek, mi kezeljük őket, és mi írjunk rá ki pályázatokat. Magyarul mi pályáztassuk meg a gazdasági élet szereplőit, a civil szféra, vagy épp az önkormányzatok világát is körben. Tehát azt akarjuk, és azt szeretnénk, hogyha az az európai önállóság az ilyen típusú társulásokban, amelyet érzékelünk Európa más országaiban és más határbenti kapcsolódásaiban, az nálunk is lehetőségé váljon. Ebben kiváló partnerünk Székelyhíd és Kiskereki is, de mindjárt meg kell említsem Érmihányfalvát, és most vagyunk tárgyalásban Nagykárollyal, mert mi szeretnénk Nagykárolyt mindenképpen bevonni a területi csoportosulás rendszerébe, hiszen az északi bástyája ennek a területnek, amelyet összefogunk, a romániai oldalban Nagykároly lenne, és hát Székelyhíd és mi picit talán lentebb is haladnánk dél irányában, és Szilágysomlyó környékén a Szilágyság szélét is bevonnánk ebbe a nagy együttműködési körbe. Magyarországi részen pedig Derecske lenne a déli bástyája, és itt nálunk pedig ez az Újfehértó, Nyíradony, Nyírségi települések vonala lenne a záró, az északi sarokpont. Tehát azt gondoljuk, hogy ez a fajta olló, amelyet, vagy sáv, mondhatjuk így, amit kimetszünk a határmenti kapcsolódásokból, ez egy komoly térség és lehetőség arra, hogy együttműködjön is. A magányos Don Quixote világa lejárt már, és az a jó, hogyha minél többen próbálnak közös célokat megfogalmazni, és közösen dolgoznak érte.